Hi, this is Kriszti and this is the Korhagyma channel from Hungary. Pár hete jelentkeztem a 2025-ös K-Influencer Academy programjába, ahova egy pár embert vettek csak fel, és közöttük voltam én is, úgyhogy nagyon-nagyon izgatottan várom, hogy mit fog hozni ez a program. Erről a programról annyit kell tudni, hogy ez egy koreai szervezés, koreai emberek fogják nekünk adni az anyagokat, a feladatokat. A lényeg az, hogy mindig valamilyen Koreával kapcsolatos tartalmat kell gyártani. Az első feladatunk ez a bemutatkozó videó volt, úgyhogy el is kezdeném a lényegi információkat rólam. Magyarországon szerintem nyugodtan kijelenthetem, hogy én vagyok az egyetlen olyan tartalomgyártó, aki a koreai hagyományos művészetekkel foglalkozik, hiszen a legtöbb tartalomgyártó Magyarországon vagy a koreai nyelvvel, vagy a K-poppal, vagy a sorozatokkal kapcsolatban csinál videókat. Ez egyben kiváltság és egyben hátrány is számomra, hiszen nincsen egy már jól bevált módszer, amit másoktól el tudok lesni, hanem mindig magamnak kell kitalálnom, hogy az adott témát hogyan, milyen módon tudom a legérdekesebben átadni a nézőim számára. A másik hátrányom, hogy emiatt nincs is annyira tág nézőköröm, és még nem tudtam elérni annyira sok embert, mint mondjuk, hogyha K-popról vagy sorozatokról csináltam volna videókat, hiszen azok iránt sokkal többen érdeklődnek Magyarországon. De ez nem töri le a lelkesedésemet, és még több motivációm van arra, hogy ezeket a videókat, ezeket a trendeket gyártsam, és minél több emberrel megoszthassam ezt a csoda világot, hiszen számomra 2011 óta sokkal inkább a hagyományos kultúra volt közel a szívemhez, mint a popkultúra. Habár én is hallgatok K-popot, és én is nézek K-drámákat, de mindig inkább a hagyományok felé húzott a szívem. Tehát a tánc az mindig nagyon fontos része volt az életemnek, ezért megszületett a gondolat a fejemben, hogy hát ha ez az ország ennyire érdekel engem, akkor biztos nekik is van valamilyen néptáncuk, mint ugye a magyaroknak is. Elkezdtem utána járni a dolognak, néztem sorozatokban is, hogy hát ha valamilyen palotás táncot láthatok, de nem nagyon találtam. Aztán egyszer a Koreai Kulturális Központ hozott Budapestre egy koreai táncelőadást. Hát nekem a magyar névtáncokból kiindulva nagyon nem ez volt az elképzelésem a koreai névtáncokról, úgyhogy teljesen le voltam taglózva, már az első pillanatban tudtam, hogy ezt nekem meg kell tanulnom. 2015-ben jelentkeztem is egy tanfolyamra, szintén a Koreai Kulturális Központ szervezésében, és tulajdonképpen egy év gyakorolgatás után be is kerültem egy koreai tradicionális tánccsoportba, itt Magyarországon. Voltam országszerte Magyarországon rengeteg helyen, illetve voltam Belgiumban, és voltam Koreában is fellépni. 2022-ben átléptem a No-ul nevezetű tánccsoportba, ahol jelenleg is táncolok. Ebben a tánccsoportban egy koreai tánctanár az, aki segíti a munkánkat, segíti a fejlődésünket, és segít újabb és újabb koreográfiák kitalálásában. Amióta ott vagyok, úgy érzem, hogy a tehetségem, a képességeim azok így mennek felfelé, és rettenetesen hálás vagyok. Itt tényleg azt érzem, hogy megtaláltam önmagamat, megtaláltam az utamat. Már nem csak táncolok és fellépek, hanem tanítom is a táncokat. Szintén a Koreai Kulturális Központban, egy olyan tanfolyamon, amin én is kezdtem még annó. Tavaly eldöntöttük a tánctanárommal, hogy mi lenne, hogyha elkezdenénk mi is online tartalmakat is gyártani, hiszen a mi tánccsoportunk még egész fiatal, és nem ismerik annyian, mint a másik tánccsoportokat, és ez volt az a módszer, amit úgy gondoltunk, hogy ez viszont így működhet, és talán így még több embert el tudunk érni, hogy az online térben is jelen vagyunk, és videókat készítek. Először csak a tánccsoportomnak szerettünk volna ilyen rövidebb videókat feltölteni, vagy trendeket újra készíteni a mi szemszögünkből, aztán végül úgy döntöttünk, hogy inkább egy személyesebb vonalat kéne vinnem, így született meg a Korhagyma. A Korhagyma egy szójáték, a koreai hagyományok Magyarországon szavaknak az összevont verziója, Korhagyma, illetve egy belső poén is van ebben az egészben, hiszen a hagyma az magyarul az onion, mint hagyma zöldség jelentésben van jelen, ami viszont rám utal, hogy nem nagyon szeretem a hagymát, és gondoltam, hogy ha a csatornámnak pedig ezt a nevet adom, akkor majd így szépen lassan megszeretem ezt a zöldséget is, és meg fogom tudni enni. A videóimmal tehát az a célom, hogy Magyarországon sokkal szélesebb körben megismerhessék a koreai hagyományokat, a koreai hagyományos művészeteket. Egyelőre még csak a táncon van a fókusz, de nagyon szeretném később a zenét, a festészetet és más egyéb hagyományos művészetet is behozni a repertoáromba.
Köszönöm szépen, hogy itt lehetek ebben a programban. Nagyon izgatott vagyok, nagyon várom, hogy mit tartogat ez a program, és remélem, hogy ti, kedves eddigi követőim pedig élvezni fogjátok majd ezeket a kis projekteket, amiket ezen a programon belül fogok feltölteni. Vigyázzatok magatokra, és találkozunk nem sokára. Sziasztok!